Ide fog. Nem szabad benne, menj vissza. Gyere, Rozi! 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 Nem kísérhetsz Rozi! ide. Menj a Perusra. Gyere! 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 Gyere csak! Na, ide gyere! Nem menjünk ide. No, de már... Annyira gyors az, amit szétfizelőd, erre nekem a kakíjat. Nem tudod, Gyere, most gyere, mutom Rozi, már, Rozi. nem tudod letenképezni. Rozi! Kamerázok. Gyere! Gyere csak ide! Gyere csak ide! Rozi, gyere! Gyere! Hát na, milyen okos... Hát oda tud pisilni a Pelusra. Pelusra tud pisilni ez a kicsi kutya. Nagyon okos, igen, nagyon okos kutya vagy, jól van. Nagyon okos, nézzél csak oda. Nézz oda. Ott a kamera néz, milyen szép vagy, látod? Úgy, nem, amikor nagy leszel, akkor megmutatjuk neked, hogy ilyen évi voltál. Mit szavizol? Kakilni is kell? Nem? Csak ez a rongy. Ez tetszik neked. De ez nem játék. Ez nem. Ez nem játék, ez a... az a játék. Pisi törlő. És csak, Rozi. Gyere, küzdjünk. Gyere.